A kengurúzás lépésről lépésre. Hogyan készülünk elő a kengurúzáshoz? Készíts össze mindent, amire a kengurúzás során szükséged lehet, viselj előnyíló inget vagy blúzt vagy hálóinget a kengurúzáshoz. A szokásos napi tisztálkodás elegendő, ne használj erős illatú parfümöt a kengurúzás előtt, és mellőzd a dohányzást. Amennyiben szükséges, fejtsd ki a melleidet. Menj el mosdóba és egyél, hiszen minimum 2 órán keresztül a babás stabilitása és alvás ciklusának védelme érdekében nem szabad a babát kibemozgatni az inkubátorból. Az újszülött áthelyezése a szülő mellkasára. Figyelj, hogy a szék a lehető legközelebb legyen az inkubátorhoz, ülj be a székbe, nyisd szét a hálóingedet vagy blúzodat. A nővér a babát vízszintesen, oldalt fekvő helyzetben bebugyolálva emeli ki az inkubátorból, és a lehető legkisebb áthelyezési távolságot biztosítva, nem reptetve a mellkasodra a 2 mell közé helyezi. Miután kényelmesen elhelyezkedtél, hátradőltél, ezt követően a nővér segítségével függőleges helyzetbe fordítjátok a babát lassan, figyelve a jelzéseit. A baba mindig legyen betakarva. Húzd össze a hálóinget, hogy a baba az oldalról jövő húzattól és csúszástól védve legyen. A kengurúzás alatt az anya vagy az apa hátradönthető székben fekszik, csak pelenkát, zoknit és kis sapkát viselő baba a szülő meztelen mellkasán fekszik, függőlegesen, 30-40 fokban lejtőztetve. A baba karjai és lábai hajlított helyzetben, a fej és a nyak enyhe szimatoló pozícióban legyen, a légutak elzáródásának megakadályozása céljából. A kezeidet kulcsold össze a baba háta mögött, így tartva a babát. Ha lehetséges, használj kézitükröt, hogy lásd a baba arcát közben. Beszélhetsz hozzá, énekelhetsz, mesét olvashatsz, ami jól esik. Amennyiben szükséges, a kengurúzás elején elvégzik a fájdalmas vagy stresszt okozó beavatkozást. Ne feledd, a kengurúzás fájdalomcsillapító hatású. Ezt követően a babát meg lehet etetni, szájon át vagy szondán keresztül. Fontos, hogy a kengurúzás végét a baba alvási ciklusának végéhez igazítsuk, engedjük aludni, ameddig csak lehet. A kengurúzás után rögtön lefejheted a melledet, mivel a kengurúzás jelentősen megnöveli a termelődő anyatej mennyiségét. A picap segítségével naplozhatod a kengurúzás hosszát, érzéseidet, a babád reakcióit. Kérd meg a nővért, hogy készítsen rólatok fényképet, hiszen ez lesz az első közös fotótok együtt. Amennyiben bármilyen kérdésed lenne a kengurúzással kapcsolatban, tedd fel a személyzetnek, mert nincs rossz kérdés.